Tavaly nyáron hagyományteremtő szándékkal szervezte meg a strandkézilabda tornát a megyei szövetség, és az enyhítések lehetővé tették, hogy idén is összemérjék tudásukat a csapatok a homokos borítású játéktéren. Ezúttal kevesebb együttes nevezett, de a rendezők örültek annak, hogy a terembajnokságok beindulás előtt találkozni tudtak a sporták képviselői. A környező megyékből tudtunk most igazándiból megszólítani csapatokat. Azt látni kell, hogy a rendezvény elsősorban annak szól, hogy ezt a sportágat, mármint a kézilabda sportágnak ezt az nagyon innovatív, fejlődő területét tudjuk népszerűsíteni a megyében, amire nagyon fontos egyébként nekünk, hiszen nagyon erős utánpótlásbázissal rendelkezünk, viszont infrastruktúrálisabban azért hátrányban vagyunk a többi megyével szemben. A strand kézilabda kitűnő lehetőség arra egyébként, hogy a gyerekeket a kézilabdához köthessük, és egyébként egy nagyon biztonságos környezetben sérülésmentesen tudjanak kézilabdázni. Mint Rácz Sándor, a Magyar Kézilabda Szövetség szakfelügyelője elmondta, Szabolcs-Szatmár Bereg megye az utánpótláskorú játékosok és csapatok számát tekintve az országos élmezőnybe tartozik. Felnőtt szinten azonban már más a helyzet. Összességében a kézilabdánk ugye most egy kicsit hullámvölgyben van, ha arra gondolok, hogy a teremkézilabdában volt olyan, hogy 3 NB1-es csapatunk is volt. A strandkézilabda az feljövőben van, tehát pár évvel ezelőtt még nem ismerték. Ebben a megyében nem történt rendezés, versenyrendezés. Most kezd már meghonosodni vidéki városokban. Igazából a minőségtől még szerintem egy picit távol vagyunk. Szeptemberben rajtolnak a felnőtt és korosztályos terembajnokságok, a megyei szövetség pedig több forgatókönyvvel is készül az őszre. Már az elmúlt időszakban tapasztaltuk azt, hogy nagyfokú rugalmasságra van szükség. Tehát nekünk alkalmazkodnunk kell mindig a jelenlegi helyzethez, látnunk kell, hogy most nem a sport az elsődleges, hanem az egészség. Úgyhogy mindenféleképpen több verzió alternatíva lesz arra, hogy hogyan tudjuk folytatni egyébként a csapatok a sportágunkat. A teremkézilabdában előfordulhat, hogy esetleg egy újabb vírus megjelenésével újabb leállás van, de igazándiból arra készülünk, hogy ez nem fog bekövetkezni. A strandkézilabda tornát végül a nőknél a Miskolci VSC csapata nyerte, a Kálusemjén második együttes előtt, a harmadik helyen pedig a Kálusemjén egy végzett. A férfiaknál a Hajdunánás Elit alakulat győzött, megelőzve a Kisvárdai KC-t és a Sárospataki TC együttesét.